Nagy Ágyúval és új helyszínen folytatjuk a közéleti éttermiséget. Vendégünk nem csak Magyarország kétségtelenül legnépszerűbb férfi színésze, hanem azon kevés közszereplő és előadó művészek egyike, aki még mindig bátran, megalkuvások nélkül vállalja véleményét a közéletről, szakmájáról és saját legbensőbb érzéseiről is. A gasztronómiából kiindulva egész gyorsan a jelen valóságában találjuk magunkat. Tarts velünk! Rauf és Cutor, közéleti éttermiség. Sziasztok, közéleti éttermiség rajongók, eltelt a nyár, Zolival szétdolgoztuk az agyunkat, de most újra itt vagyunk egy új évaddal. Mint ahogyan látjátok, a helyszínünk az megváltozott. A Mátyás téri, a 8. kerület Mátyás téri Mátyás Corner lett az műsorunk támogatója, és ezt a csodálatos tetőtéri helyszínt biztosítja nekünk, ezúton is köszönjük. És hát akkor üdvözöljük mai vendégünket, Nagy Ervin, színészt. Szia, sziasztok, Ervin. Hello, ciao. Színművész ráadásul. Színművész. Papírod is van neked erre. Igen, de az még főiskoláról szól. Főiskola. Nem egyetemi, még nem diploma. Hát igen, diploma a mai jellegű. Már gondolom megmosolják ezt. Melyik a Free SFE vagy a másik? Ja, de jogos. Hú, már így az elején nagyon jogos. Elmentünk. Így kell a politikában azonnal. Azonnal. Arról volt szogasztronom, mivel ezt hívják immedias résztek. Ez egy nagyon spontán kezdés lett, de egyébként, igen, hogy ne kanyarodjunk el a műsorunk tematikájától, neked is feltesszük azt a kérdést, hogy mi az az első olyan étel az életedben, amire kellemesen emlékszel vissza, akár gyerekkorodból, akár később. Stíriai metélt. Stíriai metélt. Tényleg? Ilyen spontánsan vágtál rá, és miért? A stíriai valahogy, de egyébként a túra és a tejtermékek iránti elképesztő elköteleződésem az azóta is tart. Valahogy ez volt az első ilyen túrós, ilyen kicsi szutymákos és állagra nagyon finom étel, amit az édesanyám fantasztikusan csinált. És mindig, amikor szívni akarom kicsit a vérét, akkor mindig mondom, hogy na, megyek haza, biztos lesz stíriai metélt, mert ez azért egy fáradtságosabb művelet, a stíriai metélt, hogyha úgy kigyúrod a tésztát, megcsinálod, és olyan galuskásra csinálod. És azóta nem csinál, és ez egy ilyen egy nagyon szép ilyen gyermekkori emlékem, és ez az első ízélményem. Hogyha valami ételt kell a gyerekkoromból hozni, ami nagyon ízlik, akkor az ez. Egyébként ez pont az az étel, amit még gyerekkoromban, 90-es, 80-as évek, 90-es évek elején, nagyjából egy időség, igen, is vagyunk. Egyébként a menzákon is, én legalábbis úgy emlékszem vissza, hogy kifejezetten jól csináltak az iskolában. A stíriai metélben tudod, mi volt, tehát amit használtak egyébként főzni a levesbe tésztát, azt csinálták meg, azt is egy kicsit bekeverték, raktak rá egy kis túrot, és utána be a sütőbe. Igen, ez olyan, mint amikor tudtad, hogyha gulyás leves az evéd, akkor biztos lett benne, hogy előző nap pörkölt volt a főétel. Azt tudtad, persze. Ezt a Balatonon is így. Ezt akartam, hogy ezt a mai napig így megy a konyhában, amivel egyébként szerintem nincs semmi baj, hasznosítom. Ugyanaz az alap, persze. De ha már konyha, ugye neked van egy nagyon erős kötődésed a gasztronómiáról, és mindjárt erről is beszélünk, de neked a horgászathoz, meg a halakhoz is van között. Mindenhez van között. Ennek nyilvánvalóan valami közvetlen kapcsolata van Dunaújvárossal és a Dunával. Hát ugye? Nehéz volt kikerülni Dunaújvárosba a Dunát. Engem a keresztapám vitt bele. Volt egy pillanat, egy időablak, amikor szerintem ilyen 6-7 éves voltam, és a Kulcsi telekre, emlékszem, hogy rohadtul utáltam, hogy még sötétbe kell kb. Elindulni, és kivitt magával, ment pontyozni reggel, és én a keresztfia voltam. És Laci bátyám, valahogy ez volt a mi kapcsolódási pontunk, ezen keresztül tudta a keresztapai teendőit valahogy ellátni. Ott kérde ő... számon rajtad a Bibliát. Nem. Vagy egyéb erkölcsi dolgokat. Jó, kifogtuk a pontyot, most jön a Biblia. Nem így volt. Nem volt akkoriban annyira vallásos, később az lett. És amikor meguntam a pontyozást nézni, hogy egyébként damiról horgászott és picről. Tehát, hogy ez a régi klasszik, tehát nem használt kapáshelyzőt. Akkor mindig hagyta, hogy én elkezdek snecizni. És hát fogtam egy ilyen 600 darab snecit, mire véget ért a napnak, és ez valahogy annyira meghozta bennem ezt a vadász-halász ösztönt. És emlékszem még egy októberi napra, amikor szintén levitt kősüllőzni, és fogtunk 8 darab kősüllőt egy ilyen átfolyásból. Iszonyan átfagytam, de mint a zsákmányt így hazahúztuk, és utána abból azt el is készítette. Nagyon finom sültet csinált belőle. Hát jó, hogy a süllő az a legjobb. Hát, és tulajdonképpen nem is érdemes a süllőt cifrázni szerintem. Szóval, hogy lehet, néha vannak olyanok, amikor a gasztronómiában az ember minden általában ezek a főzőműsorok, hogy mindig az étel különlegesség. Halaknál szerintem tipikusan van néhány olyan fajtája, amivel
egyszerűen nem azt mondom, hogy elrontott, de hát az egyszerűség... De egyébként azt nyugodtan kellett mondani, hogy elrontott, olyan rontani, mert nem szabad. Igen, nem szabad, azt nem szabad túl komplikálni, mert tulajdonképpen nem is nagyon tudsz olyan fajta féle fűszert vagy gardénungot rakni, ami nem veszi el azt a nagyon lágy tónust. Az ember alapjáltan azért milyen szép halat, hogy a halíz. Igen, hogy a halíz. Én legalábbis, de szerintem mindannyian egyet értünk. Igen, szóval, hogy innen jön nekem a horgászat szeretete, és a mai napig mondjuk tulajdonképpen 3 éve nem volt horgászbot a kezemben, leszámítva most a egy, leszámítva veled való, de nem járok horgászni, de egy ilyen halász-vadász ösztön az bennem nagyon erős. Ezt a, valahogy a apám is, meg a keresztapám is valahogy belém tették. Hát meg mondjuk ez egy férfias dolog, tehát szerintem ezeket, hogyha az ember szabályozott keretek között űz, és mondjuk nem orvhalász, orvvadász, stb. Meg nem gátlástalanul csinálja, és nem csak a zsákmányszerzésért, hanem mondjuk esetleg tényleg azokat a halakat viszed el, amiket meg is eszel, persze, akkor ezzel etikailag sem lehet, vagy ezen etikailag sem lehet nagy fogást találni. Én tudod, azt az érzést szeretem, hogy tudom, hogy képes vagyok rá. Tehát, hogy szerintem egy férfinak, akinek vannak gyerekei, azt, hogy te tudsz a konyhára hozni alapanyagot, erre te képes vagy, és a természetből, ha kell, akkor el tudod az anyatermészettől venni, hogy te éljél tovább, hogy erre úgy ezt a fajta féle készséget, ezt az ember, hogy megőrizze, és tudatában legyen, hogyha baj lenne, akkor ő erre képes lenne. Szerintem ez egy olyan ősösztön, amit az ember örömmel tart életben. És egyébként biztonságérzet is az embernek, szerintem, a mai világban. Meg szerintem most ez nagyon furcsa ez a szó, amit idehozok, de szerintem ebben van valami szexi. De tényleg, hogy egy ilyen férfi, érted, de ez skilljei között benne van. Hát most nem akarok dicsekedni, meg ez nem rólam szól, de hogy volt már olyan csajom, aki azt mondta, hogy amikor egy nagy harcsát így fejbe vágtam, és fölakasztottam a fára, és megnyúztam, hogy akkor abban volt valami... Gyere a hálószobába, gyakorlatilag az szétharabdált. Ugyanezt vágás. Ugyanezt egy cuki kiskecskénél, már nem hiszem, hogy... Nagyon régen volt. Igen, és az természetesen nem vagyok már együtt azzal a nővel. Igen. És harcsára se orgázol. A gasztronómiát... Mi egy főzőműsorban egyszer egy pár napot voltunk is együtt. Igen. ez a konyha főnök, és már akkor is látszódott, hogy nem vagy amatőr a konyhában. Mikor kezdődött neked a gasztronómiához való vonzódás? Vagy a fine dininghoz egyáltalán van ilyen? Hogy hogy a fine diningra utazom? Igen. Én azt hiszem, én nem vagyok egy függő típus. Ez semmit nem tudok úgy csinálni, hogy se hal, se látdömötör, és semmi más nem érdekel. Nem tudok így rákattanni semmire. Se ivás, tehát valószínűleg azért vagyok még a pályán viszonylag előbb. Én ezt nem tudom megerősíteni. Hát, figyelj, nincs olyan dolog, ne haragudj, de ha már. Szóval, ha már megfogtuk. És már el is felejtette, hogy mit akart. Mert arra fókuszálok, hogy mindjárt ihatom a borocskát. Szóval, de ha már arra ment, akkor szerintem kóstoljuk. Tényleg! Egészséget! Isten hozzá! Szervusztok! Itt azért elmondanám a kedves nézőknek, hogy Kovács Anti barátom csodálatos boltjából, a pincáron.hu-tól kaptuk ezt a remek Gorilla Red 2018-as vörösborát. És szerintem méltó párja lesz az olasztálunknak is, amit majd későbbiekben hozni fogok, de elkanyarodtunk. Szóval, hogy nem vagyok ilyen... függő semmiben, és ezért nekem a fine dininggal is, ha éppen arra járok, ha éppen hallottam, ha valahogy elém sodorja az élet, akkor fölhívom a számot, oda megyek, kipróbálom, de nincs az, hogy rendszeresen minden héten elmegyek, letesztelem, akár hivatásszerűen. Nem vagyok egy ilyen rajongó típus úgy semmiért. És nem vagy snob sem, amennyire. Nem. Semmilyen fajta. Tehát, hogyha ott abba a kis szutykosba, érted, olyat kapok. Emlékszem, hogy Görögországba ettem, külvárosban volt egy ilyen közös ilyen színész, ilyen, hogy nevezik, workshopunk. És Thessalonikibe kimentünk, és ott 2 hétig voltunk színházba, és a kis csávó, az egyik színész mondta, hogy gyertek. Elvitt egy ilyen igazi, műanyagszékes, azt se tudtuk, hol vagyunk. Hát ilyen kültelken voltunk már, ilyen új építésű, Jézusom, tudod, így lerakták a zsíros, de ez a klasszik, ilyen kicsit szicíliai feeling. És kijött a bácsi, és életünk 3 ételét tettük, pedig ez egy tzatziki volt, érted?
volt hozzá egy kis bárányhús, meg volt valami hal. Figyelj, nem tudtam, tehát hogy én ilyenben... Én cacigőről azt hittem, hogy ez egy görög sziget. De egyébként én ezt sokszor és sok helyen elmondom, hogyha valaki külföldre megy, de akár Magyarországon is, sohasem a belvárosi, a csúcsba szóval menni, ki kell menni a külvárosokba. És piac környékén. Atomi jó ebbe. Tehát, hogy mutatott egy-két olyan dolgot, tudod, a panelház aljában egy kis lakókocsi, hamburgeres és olyat teszed. Igen, ezeket évek alatt felkutattam. Én most is tudok neked, én nem csak fine diningot vagy a magasbeszélt képviselőt, most is tudok neked 4-5 olyan helyet csak a környéken mondani, ahol tényleg jó a kifőzőbe. Oda mész, tök főzelék lesz, a fasírt, vagy a sült kolbász, Hát figyelj, tulajdonképpen ebből hatalmas brendeket építenek, ugye mondjuk gondoljuk a Kádárra, ami ha jól tudom már bezárt, ugye? Igen, Kádár kifőző, tehát Kádár kifőző volt ebből az etanonak lehozárt éren, tehát hogy az olyan, de... Ott nem nagyon nagy. Szóval, hogy visszatérve erre, hogy engem ilyen gasztoturista jelleggel engem meg lehet fogni, de nem úgy érkezem egy városba, hogy én most fölzabálom Barcelonát. Ami éppen én ennél kényelmesebb vagyok, meg ilyen flexibilisebb is, meg bizonyos szempontból lustább is, nem csinálok ilyen térképet, hagyom, hogy sodorjon az élet. A gasztronómia felé komolyabban akkor fordult, mindig is volt érkezésem, tehát hogy emlékszem, hogy elmentünk, Korzikán voltunk egy ilyen sporttáborba, és mindenki ezt a seafoodot, ami egy csodálatos kis kosárkába volt beletöltve, amit ott adtak a helyiek, azt mindenki ott hagyta, Ervinke pedig két pofár érted élveztem, mert én ezt... Tehát, hogy az ízlésvilágom is egyel csiszoltabb volt, de inkább ösztönszerűen meg ez egyfajta kíváncsiság is, nem? Igen. Tehát, hogy bennem, hát ami a top of gasztroélményem bátorságban az, hogy fölmentem Kolumbiába. Ott van a... Innentől 18 karika. 18-as, nem olyan, nem az erdőbe, nem a kokacserje ültetvényre. Ott van a Montserrat nevezetű kilátó. Marha veszélyes helyen egyébként, mert valakit kiraboltak közülünk, tehát hogy nem egy ilyen sétagalop, fölmentünk, és ilyen nénik árultak, ilyen, kíváncsi vagyok, hogy rájöttek-e, hogy mi, ilyen kis gyűrűket, és ott sütögették a kis gyűrűket, és volt véresebb, meg kevésbé véres, nagyobb, kisebb, és így sütögették, és nem volt jó illat, de úgy, bárány, jó kell. Bárány, vagy kecskebél, vagy gége, nem? Majd, milyen állat lett még? Disznó. Lámabél. Lámabél. Belet azt teszik, dél-amerikai konyha. Abszolút. Tehát semmit nem tudtam erről. Mi is eszük. Így van. És képzeld el, ott sütögette a lámabelet, és azt megettem. Akkor azt gondoltam, hogy igen. És ízre mit hozott egyébként? Ízre? Egy ilyen laza fekália. Nyugodtan egy kicsit fekália, tehát nem sikerült kimosni azt a belet. Tehát, hogy nem lettem rabja. De nagyon büszke voltam magamra, hogy én például beleugrottam, én minden ilyenbe beleugrok. Franciaországban van. Ez az európai higiéniát ezt egyébként, hogyha kicsit kiebbünk Európán, hát azért látjuk, hogy nem mindenki. De azért szerintem tűzzel, meg lobogó vízzel azért sok mindent helyre abszolút, lehet hozni. Franciaországban van egy étel, az andouillette, nem tudom, hogy ismeritek-e, az hasonló egyébként. Tehát az egy pacalos hurka, de szerintem egyiket sem mossák meg előtte. Tehát se a belet, szóval se a pacalt, van egy olyan stichi, amit soha nem felejtesz el. Így szádba veszed, és ezek a maradandó három napig érzed. Ezek a maradandó gasztronómiai élmények. Nyilván mindenkinél más, nálam ez nem okozna különösebb. Igen. Te tervezel, vagy tervezted, hogy éttermet nyitsz, ugye? Igen, de aztán betársultam egybe, és rögtön lemondtam róla, hogy újat nyiss. Igen? Ha jó, hát a munkaerő problémákat ezt most megtanulni. Emiatt? Azt hittem, volt nekem egy nagyon okos, Dunajvárosban a Grábics, szerintem ismered a Kornernek a tulaja, akit egyszer fel akartam csábítani, hogy a Katonai József Színház büféjét csinálja. És így ültünk így a Kornerbe, és így mondta, hogy figyelj, Ervin, nagyon szívesen, meg jók is a kondíciók, de egy vendéglátóhely csak akkor működik, ha te mindig ott vagy. És ebben abszolút. És ez tényleg így van, és ha mindig ott... Klári, gyere ide! Mit csinál? Nézd, milyen ez a íze? Bocsánat, és már törölt el, és tényleg a mondata közül, amikor ott vagy, na, erről beszélek. És tényleg így kell egy tulajnak járni, ez a mi életünkkel, vagy az én életemmel szinte összeegyezhetetlen. Tehát, hogy ha őszinte akarok lenni, akkor ez egy romantikus, nagyon jól hangzó... És a kávézóról is lemondtál? Most nem olyan rég hallottam tőled, hogy az is eszedbe jutott. Mert ami lehet, egy embernél is... több, aha. És nem találok mell egy olyan társat, aki ezt csinálja, tehát hogy van egy olyan üzlettársad, akivel maximálisan megbízol. Nekem a turista övezetben van egy kis étterembe társultam be, de természetesen abszolút anyagi megfontolásból hosszú távon, és a Covid-ban volt egy olyan pillanat, amikor be tudtam szállni, tehát annyi pénzért, azért ez egy jó beszállási pont volt. Aha.
De hát nem is kíváncsiak ott a gasztronómiára a turisták másképp. Tehát, hogy egy darabig így próbálkoztam ráncfelvarrással, de aztán lemondtam róla, és láttam, hogy figyelj, én itt nem leszek okos, egyébként csak akartam megváltani ott a világot. Ha romantikus, ilyen nagyszabású álmaimra gondolok, akkor Balaton Szőlősön az oldalból nyitnék egy ilyen kis reggelizőt. Ehhez lenne kedve, ami gyönyörű képtárról, és három olyan dolgot csinálni, amiért az egész Balatonról megéri oda jönni. Szerintem ez a titka, hogy kettő vagy három olyan dolgot kell tudni, de egyet is, vannak olyan helyek, amik erre építik az egész életüket, hogy azt úgy csinálják, tökéletesen jól lesz, hogy ahol mert azért én fölmegyek, és én is ilyen vagyok, hogy azért a fagyiért, hogy belenyaljak, elmegyek a hogy csinálja, nem Köveskállon, hanem van egy barátom, aki egy fantasztikus, a kőfagyit csinálja, és azért beülök az autóba, és megyek 40 km, egyrészt, hogy lássam, másrészt, mert ott olyan fagyi van, az hogy... Az ott van a Káli-medencén. Ott van a Káli-medencénél, nem Köveskállom, hanem nem Szentbékállam. Azt hiszem Szentbékállam. Na mindegy, szóval, hogy ez a maximum, de látom a realitását a vendéglátó szakmának, és én nem vagyok, ezt teljes emberként kell csinálni, ha jól akarod csinálni. Inkább az lesz, hogy így a szélén néha esetleg valakivel összeállva, betársulva, picit belerakva az én tehetségemet vagy én elgondolásaimat, de nagyon nagy álmokat nem fűzök hozzá, mert nem reális. De lennének, hogyha mégis úgy alakulna, hogy lenne rá időd, lennének ott saját receptjeid is? Vagy klasszikusokat csinálnál? Vagy kísérletezgetős vagy inkább? Figyelj, én... Vagy ez csak abszolút üzleti? Amit most csinálok, vagy amiben betársultam ebbe a kis pizzerre, ez abszolút üzleti. Egy ilyen, például nekem hiányzik egy ilyen reggeliző a Balatonról. Van egy nagyon jó a pazar, nem tudom, mint a reklám helye, mindegy. De hogy nyugodtan. Itt lehet. Szóval a pazar, ami nagyon jó, de az nem villás reggelis hely. Nekem hiányzik onnan valahogy pont a Füred környékéről egy olyan, amiben látom a tájat, úgy ki tudok egy ilyen fensíkra menni, 3-4 ilyen reggeli, fantasztikusan összelőtt történet van, amit néha mondjuk Franciaországban vagy Olaszországban tapasztalok, és úgy nézem a tájat, és úgy megreggelizek, és egy olyan kávét viszik, hogy ihaj-tyuhaj, az pont nincs meg az a reggeliző hely, amin van view. Nekem ez hiányzik. Akkor járj ide reggelizni, ez egész jól néz ki ez a hely. Igen, látom. Én fogok, nem baj, Tomikám, hogyha ide jövök majd reggelizni. Nyugodtan, 8-nál előbb fel nem elkérteni, egyébként jöhetsz bármikor, szeretettel látlak. Szóval egyébként én azt szerettem a legjobban, és nem véletlen, nekem a kétszeresen a kedvenc helyem, mert annyira betonbiztos, jó, az a közép, kicsit fölötte, és mindig egy kicsi újítás, és nekem való az ízlésfüggelem, de az embereknek szerintem nagyon nagy döntő többsége ezt szereti, nem a tücsökfingot bundázva, kuszkuszmártással, hanem egyébként hogy... Egyébként azt kifejezetten jó, az mondjuk nem rossz, az... Ki ne szeretné. De tehát kísérleti jellege felfedezett, mint az Avantgárd színházat, ezt szereted nézni, de amikor mindig tartósan mondjuk jó művészjánszba akarsz lenni, ahol azért közelíted, tehát nem az van, hogy hullákat égetnek, utána táncolnak, akkor, akkor nyilván elmész mondjuk a Katonába, Őrkénybe vagy a Vígbe. Mert van egy ilyen komfortzónája szerintem a gasztronómia ízlésének az embernek, hogy néha kicsapunk fölfelé, lefelé, de alapvetően van ez a biztos. Én valami hasonló konyhát csinálnék, de azt sem bonyolítanám túl, az is 3-4 étel lenne. Már megvan, hogy mi lesz. Egyébként megvan, hogy mi lesz. Ez a tendencia is most egyébként, ezek a pár ételes étlapok, ezek a bisztró konyhák 5-6, akár 8 étterrel működik. Azok az régi nagy étlapok, amik a 90-es években is mentek, az a 8-10 oldal konyha, a konyha technológiák se jó, nem lehet. Nem jó, nem lehet úgy tartani, nem lesz friss. Abból volt az, hogy kuka ételt kaptad. Igen. Egyébként nagyon kevés étterem van, ahol ez működik, ilyen talán Rosenstein, vagy viszonylag nagy étlappal dolgozok, de nem működik is, mert hát ott már egy... Hát figyelj, az, ami nagyon fontos, hogy hát meg olyan forgalom kell. Abszolút. Hát, hogy kell, hogy fogjon a konyha, kell, hogy kimenjen. Én azért örülök, hogy ebbe beleláttam, mert például a Covid-ban én beálltam abszolút pultozni, tehát, hogy folyamatosan csomagoltam és adtam ki az ételeket, és ugye tudom, amikor egy kicsit rálátsz, és a metróba mész, és elküld az üzlettársat, hogy segítse picit, ezt kell venni, azt kell venni, miből mit veszel, úri, hát ezt nem, na minden, szóval, hogy belelátsz a folyamatokba, azt szerintem, hogyha a gasztronómiával én például direkt azért vásároltam, vagy azért lett közöm hozzá, hogy majd, ha egyszer nyitni akarok egy olyan dolgot, akkor már ezek kézben, mert ezen el lehet vérezni egy perc alatt. Itt a kockás papíron, a matematikán így lehet milliókat egy szempillantás alatt veszíteni, és összedől a cég. Szóval először szerintem mindenkinek stázsolni kell, tehát, hogy alulról
aki ebből akar. Hát az életrendjezés. Végig kell, melyik kell nézni. Legtöbbször Budapesten befektetők nyitnak éttermet. Igen, és nem és, ér, és rögtön jön vissza a lóvé. Nincs élet, az ilyen éttermekben nincs élet. Figyeljetek, az van, hogy azt érzem, hogy az Ervinnel mondjuk minimum két adást csináltnánk, az egyik tényleg csak gasztróról szólna, a másikban meg moralizálgatnánk. Igen, igen. De ha meg akarom moralizálgatni, akkor fogalmam sincs, hogy kapcsoljam a Nagy Ervin éttermi ambícióihoz azt, hogy nem olyan régen láthattuk, nem olyan régen láthattuk őt a Kossuth téren felszólalni a pedagógusokért rendezett eseményen. Nem tudom, mikor megy ez kezdet, de pont tegnap volt, igen, lesz a 12 jövő órája. Jövő héten ezzel nyitunk. És addigra már hideg lesz, és talán leesik az első hó. Igen. De hogy azon gondolkodtam, hogy te mostanában nagyon látványosan állást foglalsz közéleti kérdésekben, meg morális kérdésekben, és a pedagógusok ugye nyilván nagyon fontos neked. Más közéleti ügyekben is ilyen harsányan megszólalná, vagy vállalná fel lépést, hogyha mit, például a kukások ilyen típusú rendezvényére is kimennél beszélni? Predestinált az a szerep, amit játszottam az RTL klubon, a tanár címmel, aminek én azt nem mondom, hogy a kincsem után nem volt országos ismertségem, az én ismertségi repülőgépem az szép lassan emelkedett föl szerintem ebben az országban, de a tanár az azért mindenképpen a kereskedelmi média lökött még egy sokkal nagyobb tömegbázis felé. Én azt gondolom, hogy egy színésznek néha eljön a pillanat, amikor a szerepei azok meghatározzák azt, hogy utána ő a közéletben milyen helyet úgy gondolod, foglal nem el. Is kaptál volna ilyen felkérést, hogyha te nem szerepelsz a tanárban az RTL-es sorozatban? Nem kaptam volna ilyen, hogy nem hívnak, tehát, hogy mint igen, tanár, tehát, hogy akkor nem. Nem való, lehet, hogy nem. Aha. De ez, egy ilyen, ez szerintem ez egy olyan eszköz, amit nem használni, az szerintem vétek, amikor ilyen bajban van mondjuk a magyar értelmiség. Szóval, hogy elhajolhatok én előle, megmondhatom azt, hogy nem tudom, én csak művész vagyok. De létezik de mindig ez szerintem, jut hogy ilyenkor, csak művész? Én sajnos azt látom, igen. Tehát, hogy most nem akar, figyelj, valaki... De az már nem iparos munka, inkább én szeretem úgy nevezni, lehet, hogy az... Szerintem ez a társadalom minden szemesére. Nem akarom elítélni, én jobban örülnék, hogyha sokkal bátrabb lenne a magyar értelmiség, jobban bátrabb lenne az én szakmám. Próbálok erőt adni, de azt látom az új fiatalabb generáción, láss Bennettet, hogy vannak olyan pillanatok, amikor így ez így hirtelen átlép, és erőre kap, és bátrabb, és vehemensebben állnak ki dolgok mellett. Nem tartom, nem vagyok még egyáltalán elégedett a korosztályommal például. Mi se, egyébként de mi egyébként se. Ilyenkor ezt abban elszokták, hogy Ervin, te olyan vagy. És igen, de megvan az esélye annak szerinted, hogy valaha ebben a közegben, a világnak ezen a helyén, ebben az időben elégedett legyél velük? Az egy reális elvárás. Idealista vagyok, és azt gondolom, hogy a fiatal gyerekekbe ezt tukmálom, meg tunkolom, meg példát mutatok, akkor egyszer csak azt mondják, mint és úgy gondolnak, mint én a Cserhalmira. És Vilmányi Bennettet ismered? Személyesen? Uh-huh. Ismerem. Nem voltunk semmifajta cimborában, nálunk volt egy éven keresztül gyakorlaton, akkor semmi nem látszott belőle. Ugye, hogy hívják tehetség. Ezt a díjat, a Junior Prima, aminek az átvételén. Igen. Most nagyon bátor volt, és azért gondoltam, hogy beszélek veled erről egy picit. Egyrészt, mert te azon kevesek közé tartozott tényleg a szakmádból, aki nem fél ilyesmiről beszélni. A másik kötődés pedig, hogy jól tudom, hogy te Máté Gábor osztályában végeztél a Színművészeti Főiskolán. Igen. És neki volt most egy, hát egy ilyen eléggé véleményes hozzászólása. Van neked erről véleményed, ami publikus? Én nagyon szerencsétlen dolognak tartom ezt, hogy így ezáltal még inkább megosztódik a szakmánk, és amiről azt gondoltuk, hogy azért valami hasonló értékrendet képvisel, az is megosztódik. Egyébként, hogyha 8-10-15 évvel ezelőtt lettünk volna, tehát én annak tudom ezt be, hogy akkor ezek az árnyalatok megfogalmazása, amit egyébként ugye írtak a Bennett ellenében a Prima Primissimások, egy szerintem teljesen felesleges dolgot, de ez egy a palettán egy szín lett volna, egy megvilágítás. Annyira szét van politizálva és annyira föl van hergelve az országunk, hogy nem halljuk meg az árnyalatokat. Tehát, hogy, és már nem is vagyunk rá fogékonyak, és hát ezért az se oké, érted, hogy 15 éven keresztül leírják ezekről a színészekről, fiatalokról, hogy zsenik, és most ugyanaz a tábor fog és fölakasztja őket, mert hogy mi az, hogy a Vilmányi Bennett ellen támadtok. Ők inkább egy másik
megvilágításba akarták helyezni ezt a történetet, és hát természetesen az a vágy, hogy egy normális országban éljünk, és ne erről szóljon minden nap, hogy politizálunk az életünk, és hogy mindent áthat ez a politika. Szerintem szerencsétlen volt, hogy megszólaltak, nem kellett volna megszólalni ez ügyben, nem kellett volna, mert ők valami olyanra hivatkoznak, ami egy 8 évvel ezelőtti országban kb. Oké lett volna. De azóta felszántották az eszefét, azóta a őrkénynek, a katonának, érted, meg a Radnotinak be kellett menekülni egy főváros alá, meg megfenyegették, hogy akkor nem adnak pénzt. És most nem akarom ebbe a szakmába történt, kicsit olyan, mintha a ellenválasz írója erről nem vettek volna tudomást. Én egyébként személy szerint mondtam is nekik, hogy figyelj, 8 évvel ezelőtt lehet, hogy ez elfért volna, mint árgyaljuk ezt a szituációt, és nem mindenki a Bennettet hozza ki hősnek. A jelenlegi politikai térben a megszólalás ereje az, hogy ellenállok, mert nem hagyom, hogy a szólásszabadságom elvegyék bármi kapcsán, az most sokkal nagyobb helyi értékkel bír, mint hogy hát azért nem így kellett volna. Sajnos túlléptünk azokon az árkokon, amikor a nem így kellett volna, az most elférne, inkább most olyan, mintha oldalba támadnád a szólásszabadságot indirekt módon, de valahogy mégiscsak ez történik, nem tartom szerencsésnek. Hiszen most már sokkal komolyabb fekete listák is vannak, mint mondjuk 8-10 évvel ezelőtt. Hát én rajta vagyok, érted? Én nem forgathatok filmet, az NFI-ben nem mondhatják ki a nevemet. Hát egy ilyen országban, ahol egy csáv, aki azt mondják, hogy ne beszélj politikáról, mi van? Kis tábor? Vagy hol vagyunk, érted? Jön a fekete autó, hogyha beszélek, hogy mi lesz? Egyébként szerintem nem vagyunk már ettől messze. Napról napra. Én mindig azt hiszem, hogy nincs, elértük már, igen. elértük, és akkor megint jön valami, mindig nem értük el a gödör alját, és mindig ilyen ciklikusan ismétlődik. Máté Gábor nekem a szakmai apám. Nekem látni ennek a generációnak ezt a fajta féle tönkremenetelét ebbe a szarházi napi politikai harcokba, ez nekem nagyon rossz látni, és ő egy tulajdonképpen egy teljesen normális polgári országba szeretne. Látod, egyből erről beszélsz, itt a Poloska. Már azonnal le is poloskáztak. Úristen, rám szállt és lehallgatott. Szóval, hogy ezt nekem rossz látni, hogy velük egyébként mi történik, de olyan, mintha egy kicsit szeretnék úgy hozzáállni a világhoz, ez a generáció, mintha ez most nem történne, mert éljünk már nyugodtan. De sajnos ez történik, sajnos ez lehet, hogy fiatalabbnak kell lenni. Mi most valószínűleg egy kurva nagy kultúrharc közepén vagyunk, amit nekünk most végig kell csinálni. Ez nagyon kemény, mert ők leéltek máshol mást, szépen lassan főttek, mint a béka, és már elegük van abból, hogy minden a politikáról szól, de sajnos most erről szól, és más irányú megszólalások nem szerencsések szerintem, ami ennek az élét, egy fiatal igen. ember szólásszabadsági igényét bármilyen szituációban. De szépen mondtad ezt. Tökéletesen ennyit tudok érteni. Lehetne a beszélgetés címe is egyébként. Olyan szép gondolat. Eszembe jutott, hogy nagyon jó lakmuszpapír, tehát nagyon jól jelzi azt, hogy hol tart ez a dolog, a kultúrharc, ha így akarjuk nevezni. Meg bocsánat, de hogy... szeretnék valamit mondani, tehát amire hivatkozás van, csak ez kiegészítésképpen, hogy hány ember kaphatta volna meg, ez teljesen igaz. És a Gábornál egyébként, a Gáborban tényleg mélyen működnek. Hát nekem cipőt hozott, csak hogy árnyaljam. 19 évesen nem volt téli cipőm, a Máté Gábor behozta a cipőjét. Tehát mielőtt itt megint a másik oldal, meg a képen föl van húzva, kígyót, békát köpköd, ő egy ilyen ember, és amikor azon, hogy 2 millió forint bazd meg ebbe a világba, amikor emberek a cipőjük mellett járnak, mit jelent, azt szerintem egy nagyon valid megszólalás. A másik kérdés sajnos az, hogy a túróba lett ennyire fontos ez a pénz? Hogy van ennyire alulfizetve a magyar színész? Hogy tudtunk 30 év alatt a rendszerváltás után eljutni oda, hogy ugyanolyan és rosszabbul keres, érted, egy főiskolai hallgató, amikor kijön a pályáról. Tehát az a baj, hogy vannak emberek, akik szinte a cipőjük mellett járnak, és színészek, és diplomával kijöttek, és már a pályán vannak 8 éve, és főszerepeket játszanak. Ez a baj, nem az a baj. Az a baj, hogy a 2 millió forint ennyit jelent. Az a baj. De szép. Ezt ide akartam tenni még. És nagyon jól tetszett. Ezt meg is köszönjük, mert ez így azért lett egy ilyen dolognak. Igen, meg érted, innentől kezdve nem szerettem ezt a fajta szekértáboros dobálgatást, mert az igazságnak a 40-50%-át a düh, a pillanatnyi düh elborítja. És mindig egy picit hátrébb kell nézni, és ebből az országból ez már nagyon hiányzik sajnos,
hogy problémákról normálisan körbebeszélve beszélgetünk. Mondjuk Franciaországban erre vannak tévéműsorok közszolgálati tévébe. Közpénzből. Bocsán, tehát, meg, én meg azt akartam megjegyezni, mielőtt még elfelejtem, hogy az mutatja egyébként a helyzet igazi súlyosságát. Tegnap vagy tegnap előtt reggel olvastam a Demeter Szilárdnak egy nyilatkozatát. Tudjuk ki, a Petőfi Kulturális Ügynökség, akit nagyon megosztó ember, egyébként nagyon NER-be tagozódott, nagyon orbánista, de már nyilvánosságra hozta azt, hogy ő maga fél attól, és ő maga kap fenyegetéseket egyébként a NER oldalról, hogy ő miért támogat Lipsiket, és ő nagyon fél ettől. És pontosan tudom, hogy imádom talán az utolsó olyan, olyan mohikán talán közül. Hány inger kell több? Ahogy mondják. Libernyák, nekem a másik kedvencem tényleg. Ez az abszolút a mindenkit ledegrálunk, vagy velünk, vagy ellenünk, és onnantól kezdve, hiába, hogy nem vagy liberális, hogy libernyák vagy. És mindig az, és tényleg gusztus talán, és tényleg hány inger, de hadd fejezem be gondolatot, hogy a Demeter Szilárd már, tehát az, hogy ő megtette azt a lépést egy-két nappal ezelőtt, hogy nyilvánosságra hozta, hogy őt fenyegetések érik a NER-en belülről, igen, mert liberálisokat is támogat, illetve liberálisok véleményét is kikéri. Ez mutatja a helyzet valós tragikumát. Hogy az az ember, aki egyébként nem fér hozzá kétség, hogy orbánista, és hát legyen az. De az biztos, hogy azon kevesek egyike ebből a társaságból, azon nagyon-nagyon kevesek egyike, aki még mindig bizonyos szakmai körök véleményét kikéri, csak a szakmaiság miatt, és nem a politikai hovatartozás miatt. És mivel ezt most már ez tudod is baj, és ezt is a szemére hányják, azt gondolom, hogy... Én nem tudom. Tudod, mi a bajom? Nem látom az ideát, hogy milyen álmodot szeretnének építeni. Mi lenne a jó? Ilyen kövér emberek bajuszba ülnének teraszokon, és a pacalpörköltről beszélgetnének hosszan? Hát hogy ezt szeretik mindenhol látni? Meg a Tojásmúzeumot, miközben tele van Budapest tüntetőkkel, fiatalokkal? Kb. Tényleg 56 hangulat van, igen, és ők a Tojásmúzeumot, hogy mi az, hogy mitől lenne mindenki boldog, mondjuk ezen az oldalon, hogy, és mi pedig egy ilyen betontéren, lukas foci labdával nagyon melegbe állnánk és szégyellnénk magunkat? Ezt csinálhatná a magyar értelmiség azon oldala? Az de mi ilyen, lenne a boldogság? Nem, az ilyen attitűdnek az a természete, kérdés, hogy elmennek a falig, és ott szétlocsan a fejük egyszer csak. Tehát az ilyen természetű rendszereknek nem szinte mindig. Hát mondjuk, és egyébként mindig ez a vége. Mindig ez hát a vége. Egyébként tényleg az, mert úgy kb. Úgy bukik meg, mint a tényleg, mint a Kiss, és nagyon sokszor egy ilyen öngerjesztő a hülyeség versenybe az képes mondani valaki, hogy én spórolok az akváriumomon, miközben bazán kivágják az egyébként megfagynak. És nem fél, hogy agyonverik. Hát de tényleg! És hogy egy olyan ember mondta, aki mondja itt a panel mellett, milliókat kap minden hónapban a számlájára, ezt tegyük hozzá. Tőlem. Igen. Tőlünk. Tehát tőlünk. És egy olyan ember akar akváriumot kihúzni a konnektorban, ami annyira blőd és annyira bagatell dolog, hogy gratulálunk. Bicskanyitogatott. Tényleg egyébként azt mondja, hogy politikusok nem félsz. A torkunkból, lenyomják, és minden nap lenyomják. Na most a hülyeségversenyben egyre nagy hülyeségeket mondanak, és azért Demeter Szilárdot ugyan bizonyos megnyilvános, amiért nem tartom túl sokra, de te szoktad nekem mondani, te szoktad árgyalni nekem a képet, hogy hidd el, hogy ilyen zenés ügyekbe, hogy kikéri, meg nem hát tudom, meg akar ez, jót. Ez egyértelműen pozitív. Valószínűleg zenés szakmával, mivel bassgitáros, érted, egy kicsit másképp bánik, de hogy, mint az irodalommal, de hogy azt akartam mondani ebben, hogy tényleg van ez a öngerjesztő folyamat, hogy már figyelem, hogy ő mit mond, és egyre én még szélsőségesebb vagyok, én még jobban megfelelek a főmérnök úrnak, én még jobban, vagy és ebben fokozódik a baromság tényleg már a Tanú című filmből. Nekem mindig az jut eszembe erről az egész. Hát most már egy-egybe abban vagyunk. Hát olyan abszurditásig tudunk fokozódni, mint akvárium. Meg hogy azt mondja a Német Szilárd, hogy végre ezt a szegény Borka is volt ott, de szép, hogy kiderült, hogy bedrogoztatták és megerőszakolták. Hát... Atya, úristen! És kérja, én követek embereket, tehát tényleg így, hányszor van, úgyhogy... És most el az egyik téma a másikat, tehát másnapra mindig van valami az még baj, nagyobb hülyeség. Nagyon nagyon fárasztó. Nekem nem tud eszembe jutni, hogy apukád nagyon menő focista volt egy időben. Mekkorákat fordít? Nem, kapcsolódik ehhez, nagyon is kapcsolódik. Igen. És a NER-nek ugye az egyik fő célkitűzés az, hogy a magyar focit újra, vagy újból nagyját tesszük.
Apukádnak emiatt van valami kötődése, vagy vonzódása? Van. Oké, de várjál, és megmondom, miért van. Hogy nem okoz családi konfliktust nálad? De, folyamatos. Ez a te kiállásod, a te társadalmi szerepvállalásod ezekben a kérdésekben? Rátapintottál a lényegre, mert néha nagyon csalódott vagyok a tulajdon apámban, hogy nem fogja a Ezt szerintem mind a hárman elmondhatjuk a saját. Tehát, hogy van egy olyan típus, hogy van fiam, most már ne szólaljam meg, mert van az, hogy ő neki, az, hogy a magyar futball újra szép lesz régi méltó nagy híréhez, és egyébként erre vannak jelek, tehát még azt sem tudom mondani, hogy én nem. Más kérdés az, hogy ezek a gyerekek hol nőttek föl. Így van. Az nem megint, tehát az magyar utánpótlás az hogy nem néz ki? Nem felcsúton készült. Nem felcsúton készült, ahol nincs magyar játékos. Tehát, hogy ez egész, értem én az akarást, csak olyan, na mindegy. De ebben nem tudok belekötni, érted, hogy vannak nemzetközi eredményeink, és inkább csak az a baj, hogy már beárnyalja számomra, mivel így néz a pedagógia, mivel így néz ki a pedagógusok fizetése, mivel a kultúrával ez történik, már nem tudok úgy örülni, érted, a futball eredménynek. Mert azt látom, érted, hogy arra lett eltolva a pénz. És úgy állok, és önmagam előtt, érted, örülök meg, és át is hat egy pillanatra, de mindig beárnyékolja, hogy ellenben a másik rész tönkre megy. Hát hogy örüljek ennek, ha az meg tönkre megy? Úgyhogy én futballoztam gyerekkoromban. Én MB2 ifibe játszottam. Szerintem csupa ilyen kettősség teszi ki most ezt az országot. És apám és állandóan egy ilyen itt bal oldalamra vagy jobb oldalamra állja, miközben én mélyen nemzetérzelmű csávó vagyok, és hogyha a himnuszt hallom, sírok, ha a kicsi egér jön, gyere kicsi egér, akkor sírok. Hát érted, itt nőttem föl, itt szocializálódtam, hiába lennék én Amerikában színész, akkor is magyar lennék, mert nem ahol felnősz, az vagy, szerintem. És, de mégis, amikor leülök az apámhoz a családi asztalhoz, akkor az a családi asztal el van fűrészelve kissé. Bocsánat, én nem akarom olyan szerepbe hozni magam, hogy olyan helyzetben, hogy én vagyok az, aki rehabilitálja a Demeter Szilárdot, de egyébként pont ez volt a fő gondolata, hogy a NER kemény vonalasainak az a baja vele, hogy a Demeter Szilárd állítja, hogy a magyar kultúra az, amit a magyarok csinálnak. Pont. Tehát az, hogy most kire szavazok, kivel vagy jóval, hogy most éppen az aktuális rendszernek a kormánynak tetszik-e, amit csinálsz, vagy se, vagy beleilleszkedik abba a kánonba, vagy se, az meg le van szarva, és ez a normális. És ezt ő kimondja. És most teljesen független attól, hogy kimondta ezt ki, szerintem ez a minimális hozzáállás lenne elvárható, azoktól az emberektől, akik közpénzből üzemeltetnek színházakat, iskolákat, egyetemeket, közmédiát, ez lenne egy áhított ország, és nekem hidd el, hogy magasról leszarom, hogy jobboldali vagy baloldali kormány lenne. Tőlem legyen Orbán Viktor a miniszterelnök, az se érdekelne, ha ez így történne. Ha én mondjuk nem kapnék olyan dádát azért, tehát én nem forgatok magyar filmet, én azért vagyok az RTL-nél, azért most Csehországba belekerültem egy 10 részes sorozatba, építgetem így, érted a hívő, mert egyébként amiben én megjelenek, azt így kidobják forgatókönyvet. És így a magyar filmszakmát, tehát oké a Szilárd, rendben van, csak szeretnék valamit mondani, hogy a magyar filmszakmának a 80%-a elhagyta ezt az országot. Hajdú Szabolcs, Pálfi György, Mundrucó Kornél, soroljam még, így dobják ki a forgatókönyvet. A magyar kultúrát felszámolták, és csak a nagy magyar emlékezet történelmi emlékezet, filmek, 5 milliárd, érted? Elment a magyar komoly, ezt úgy képzeljük el, mint a Fábri, meg a Huszárik, meg ezek elmentek volna ebből az országból, és a Jancsóval együtt fogták volna magukat a kalapot, 60-as években távoztak volna. Ez történik jelenleg. Elment, kiirtódott egy generáció. Olyan, mintha ez egy magyar átok lenne, hogy a nemzet virágait. Nem, C-kategóriás sértődöttek kerültek az Endi Vajna után a székbe. A sértődés egyébként egy nagyon fontos motivum, mintha tényleg az irány. Még most mindig, mi jövünk? Már több mint 12 éve hatalmon vannak, de még mindig revansvágy, még mindig sértődés. Tehát valami nagyon nem stimmel, valami nagyon beteg. De ha már filmforgatás, és a régi legendás magyarok emlékezete. Most azért te is egy olyan filmben forgatsz, ami egy nagy magyar legendáról szól. És kosztümös. De Csepelen játszódik. Ebből szerintem már nagyjából rájöttek a kedves nézők, hogy kiről is játszik benne egy már nem élő énekes. Igen. Zámbó Jimmyről van szó. Mikor először meghallottam, ugye a közös barátunk a rendezője a filmnek, Kovács Dániel Riád, mikor mondta,
akkor bevallom őszintén, egy picit berágtam rá, egy picit vérges lettem, hogy tényleg egy ilyen előadónak, egy amúgy semmi jó hatású, jó hírnevű előadónak a nimbuszát kell emelni. Aztán, amikor mutatott részleteket, megmutatott a könyvből részleteket, meg képeket is, mozgóképeket is a filmben, akkor viszont rájöttem, hogy egyáltalán nem arról van szó, hogy egy legendából még nagyobbat csináljunk. Nem ez zenés megemlékezés. Nem, egyáltalán nem az. Te hezitáltál, hogy ezt elvállald? Figyelj, őszintén szólva, bennem hiányzott az, amikor én meghallottam, hogy ez lesz, akkor nem azt, hogy úristen, ide nekem az Ámbó Jimmy-t. Szóval, hogy ezek a nagy zenész legendákból készülő életrajzi filmekben azért mindig ott van, hogy van ugyebár az iszonyú botrányos élet, és a sérült gyerekkor, és a tele van a bugyor, viszont cserébe, amikor kimegy a színpadra, akkor szétolvad mindenki, és a világ olvad el. És én ezt egy picit az Ámbó Jimmy zenei vonalát, én ezt egy kicsit lokálisnak éreztem ahhoz, hogy ez úgy egyensúlyban legyen. És akkor még nagyon udvarias vagy. Igen. Na, így mondom, mert én amikor hallgattam, én nem hallgattam az Ámbó Jimmy-t. Én jazz-t hallgattam, máshonnan jöttem. Persze. Meg Guns... mondd ki! Meg Guns N' Roses, tehát én abban az időszakban az voltam. Az Dunajvárosban alatt volt egyébként. Az a Guns N' Roses. Egyébként hozzáteszem azért, Dunajvárosra visszatérve, tehát ugyanúgy, mint tehát a Queen, én voltam az első Queen-bi rajongók egyike, én jártam a izébe, a kis csillagba. Voltak ilyen kultikus helyek a menzára. És egyébként a Dunajvárosokra jellemző is ez egyébként, hogyha Budapesten is összetalálkoznak. Én egy Dunajvárosra találkoztam azóta is egyébként, és meg is hívjuk egymást italozni, tudunk beszélgetni, mindenki tudja, hogy hol van a Dózsa mozi, mindenki tudja, hol van a Corner, meg ezek a cirkusztér, meg ezek az apróságok. Nem olyan nagy ez a város, igen. Nem, de hogy ezek mindenki ugyanazokat hozza fel, úgyhogy egyébként szerintem ott azért egy olyan szép gyerekkor épült a 8-es közben. Én imádtam ott. Tehát én Pestről hazajártam, mert annyira jó volt éjszaka, érted? Volt három zenés-táncos hely, de tényleg ahol mindig volt koncert. Volt egy ilyen nagyon egészséges zenei lokál. Én nagyon keveset játszottam, talán a saját zenekaraimmal nem is játszottam, ott egy-két ilyen szólóestem volt, vagy irodalmi est. Ifi Park. De emlékezetesen jóféle közönség volt, bármivel mentünk oda. Nyitottak voltak érdeklődők. Azt éreztem, ami a legjobb, szerintem ami az eszenciája az előadó művészetnek, már hogyha azt, amit én csinálok, azt is lehet annak nevezni, hogy elfogadták, amit adtam, és jól fogadták, amit adtam, és ez nagyon-nagyon-nagyon. Volt egy nyitottság, abszolút. Én nagyon szerettem ez a gyerek. Ez eltűnt egyébként. Ez szerintem is eltűnt. Nagyon. Az, hogy lejártak a parkba emberek, hogy a vendéglők tele voltak Dunajvárosban. Igen. Délután lejártunk sörözni, mindenhol kaptunk egy kis zónapörköltet, volt igen. Minden, volt egyfajta élet, apáik beültek sörözni, addig mi kint Korzóba. Járt Korzó, igen, mi ott laktunk, Derkovics utca, igen. Ő az egyik a tulaja, aki megpróbált gasztronómiailag előrépni abba a városba. Te emlékszel, hogy ő 91, de lehet, hogy inkább 89-90 az első pizzériát megnyitotta. Igen. Ugye a Korzóval szemben. Ott a túloldalán volt, igen. De ott még ketchup volt rajta, nem? Nem, tényleg is ő volt. Figyeltek, ilyen csodálatos. És drágább is volt. A Tomi meg én megittuk a borunkat, szinte, Ervin nagyon. Én még megyek dolgozni, volt, pont az viszont én megéheztem. Akkor én nézek valamit a konyhába, gyorsan kipendítem és innen folytatjuk. Addig kedves nézőink, nézzetek csodálatos vágóképeket arról, ahogyan étkezünk. Olyan jó este már végre a vihar. Ez a számtalan megoldás bezavar. Olyan jó este már tényleg, olyan jót tenne már végre. Olyan jól jönne egy pusztító vihar. Vidd el, hordd el a felesleget, csak a lényeges dolgoknak maradt hely. Most el, fújd el a haszontalant, csak az igazán lényegesnek maradt hely, maradt hely. Olyan jó este már végre a vihar, ha kitisztulna, hogy az Isten mit akar. Olyan jó tenne már végre, olyan jó este már tényleg, olyan jól jönne egy pusztító vihar. Vidd el, hordd el a felesleget, csak a
lényeges dolgoknak legyen hely. Most elfújd el a haszontalant, csak az igazán lényegesnek legyen hely, legyen hely. Olyan jó este már végre a vihar. Én a fiúk ezt akkor gyorsan megkérdezem még tőletek, hogy íz lett a mit is. Na most ezt uzsonnának mondjuk, ez egy olasz és spanyol koprodukció. Estebéd. Estebéd mondjuk estebédnek. Úgyhogy nem tudom abba hagyni. Úgyhogy nem tudjuk abba hagyni, de hát azért nyilván folytatnunk el még gyorsan a beszélgetést, te pedig egyébként közben is nyugodtan szólsz. Nem, mert pontosan a zsavanyításról beszéltem. Egyébként igen, itt volt egy hirtelen vágás, azt elmondjuk a kedves nézőknek is, csak hát ugye megéheztünk és valamit muszáj ennünk is. Zambó Jimmy filmnél tartottunk. Igen. És azt akkor így folytatjuk is. Szóval, hogy voltak félelmeim, de aztán rájöttem, hogy ennél érdekesebb drámai gyúanyag és érdekesebb kor, mint a rendszerváltás és környéke előtte és utána. Tehát az első olyan ikon ebben az országban, és első olyan bulvársztár, aki egy olyan fókuszt kapott, és egy olyan élete volt, ami olyan történetekben gazdag, amiből egyébként egy fantasztikus 10 részes sorozatot lehet csinálni, és természetesen nem lehet attól eltekinteni, hogy milyen drámai befejezés van. Tehát az, hogy az ő élete ilyen tragikus véget ért, azért az mindig egy filmfeldolgozásban, vagy egy ilyen fikciós feldolgozásban azért azt a drámai íjat azt nagyon jól kifeszíti. Mert tudjuk, hogy mi a vége. És tudjuk, hogy milyen végzet felé rohan. A film az végig épül a valós történetekre, vagy a valós történetekre? Figyelj, valójában fikciós történet, mert lesznek olyanok, amit nyilván a bulvár és a magyar kollektív tudat diktál. Tehát, hogy az, hogy így híresült el, vagy urban legend, hogy az volt, hogy, és amikor azt csinálta, hogy tehát félig igaz, félig feltételezett szituációk vannak, de figyelj, azért erősen fog arról beszélni, hogy neki nem volt könnyű az élet, és ő maga nem volt könnyű ember. De hát erre mondta Jós István azt, hogy ha könnyű embert akarok, akkor köszönöm, könyvelőm már van. Hogy ezek nem véletlen ezekkel az emberekkel dolgozik, érted, a popszakma, mert ők az érdekesek, valamitől fókusz behúznak. Igen. És ez egy mágikus történet, amit aztán épésszel feldolgozni a színpad után nem olyan könnyű. Ilyenkor jönnek az italok és a drogok, de hát ez már egy másik... És ránéztél az utolsótára? Nem. Én csodálkozva néztem vissza. Ez már egy abszolút értetlenül álltál. Másik történet, de megragadnám akkor az alkalmat, hogy megköszönjem neked, hogy a vendégünk volt. Remélem, te is jól érezted magad, éppen úgy, mint mi. Tőletek elbúcsúzunk, ez volt a Közéleti Éttermiség új évadjának első része. Kövessetek minket Facebookon, Instagramon, TikTokon. Zolit Cutor Zoltán per public oldalon találjátok. De a Sima Cutor Zoltán is jó. A Sima Cutor Zoltán, engem pedig GastroKibic per Facebook oldalon. Kultúrában gazdag szép estét kívánunk nektek. Sziasztok! Sziasztok! Köszönjük. Köszönjük szépen! Ha az elhangzott beszélgetés kapcsán van hozzáfűzni valód, esetleg valakit szívesen látnál az asztalunknál, írd meg bátran. Kíváncsiak vagyunk a véleményedre. A vacsora, amit szemmel, szájjal és füllel is fogyaszthatsz.